A mai videóban a Földközi-tenger nyugati medencéjéhez utazunk, Spanyolország egyik autonóm közösségéhez, a Baleár-sziget csoporthoz. A szigetcsoportnak 4 fő lakott szigete van: Majorca, Menorca, Ibiza és Formentera. Ezek közül mai állomásunk az a sziget, amely Spanyolország legkeletibb pontja, így amikor a nap felkel, itt érinti meg először a spanyol földet. Talán már ki is találtátok, a mai úti célunk Menorca. Sokan azt mondják, a Baleár-szigeteknek 2 arca van. Az egyik a vibráló és a harsány, a másik pedig Menorca. Mert amíg a szomszédos szigetek buliktól hangosak, itt a nyugalom dominál, az érintetlen vadregényes természet és a több ezer éves kőfalak. A sziget egy igazi menedék, egy tökéletes hely, ha valódi kikapcsolódásra vágysz. A mai videóban megmutatom a legszebb pontjait, bekukkantunk a hangulatos kikötővárosokba, túrázunk, kajakozunk, sőt, még biciklire is pattanunk. Tartsatok velem! Első állomásunk az egykori főváros, Cittadella. A város a sziget nyugati partjainál fekszik, eredete mélyen az ókorba nyúlik vissza, vagyis több ezer év történelmének emlékeit őrzi a város. Volt kartágói, föníciai, római, angol és francia fennhatóság alatt is, de bő 200 éve már Spanyolországhoz tartozik. Egészen a 18. századig volt a sziget fővárosa, ekkor Mahón kapta meg ezt a címet, noha a sziget lelkét továbbra is Cittadella jelenti. Sokkal izgalmasabb helyszín látnivalók szempontjából is, különösen azért, mert Cittadella máig megtartotta középkori báját. Az utcákat járva úgy érezhetjük, mintha visszacseppentünk volna pár száz évet az időben. Leginkább az óvárosi részben érdemes elmerülni és végig sétálni a szűk sikátorokban. Az óvárosi rész legismertebb épülete a főtéren álló székesegyház. A város szívét a kikötő jelenti, melyet hosszú, keskeny öbölben alakítottak ki, és amely mélyen befut a házak közé is. Hosszan végig sétálhatunk a partján, melyet számos vendéglátóhely és hotel szegélyez. A kikötő fölé elegáns szecessziós épületek tornyosulnak, ahonnan különböző kilátópontok nyílnak a kikötőre. Ha meglátogatjátok Cittadellát, a régi fővárost, akkor mindenképp érdemes hozzáadni a programhoz a város peremterületén lévő egykori mészkőbányát. A bányát már a rómaiak is használták, mivel Menorcán a mészkő volt az egyik legfontosabb építőanyag. A szigeten lévő régi épületek nagy része, számos templom, erődök és egyéb fontos építmények is az innen származó mészkőből épültek. Egészen az 1990-es évekig aktívan működött, amikor is végül bezárták. Valószínű lassan a feledésbe is merült volna, ha 1994-ben a Litica Egyesület nem veszi át a bánya kezelését, akik kulturális és természetvédelmi központtá alakították. A bányában sétálva úgynevezett panorámapontokat alakítottak ki, ezekről a kilátópontokról gyönyörű kilátás nyílik a környékre, vagy éppen az alattunk tátongó mélységre, a hatalmas sziklafalakra. A bánya 2 fő területre oszlik. Vannak a gépi bányászat által formált területek, ahol hatalmas, monumentális geometrikus sziklafalakat láthatunk, valamint egy méretes teret is közrezárnak az óriási falak, mely kiváló akusztikával rendelkezik, így gyakran rendeznek itt koncerteket és különféle előadásokat. A mészkőfalak között barangolva egy kőlabirintust is felfedezhetünk, mely ember alkotta, a bányászat után maradt szűk folyosók és falak hálózatából áll. A bánya másik fő területe a hagyományos kézi bányászat által kialakított részek. Ezek a területek kisebb, szabálytalanabb formájúak, szűkebb járatokkal és természetesebb megjelenéssel. Ennek a területnek egy részét az Egyesület mediterrán kertté alakította, ahol különböző haszon- és fűszernövényeket telepítettek. Ez a bánya tényleg joggal egy inspiráló példája annak, hogyan lehet egy ipari területet fenntartható módon újjáéleszteni. Egyszerre természeti és kulturális látványosság, mely egyedülálló módon ötvözi a történelem, a művészet és a természet elemeit. Torredemgalmész egy őskori lelőhely, méghozzá a legnagyobb a Baleár térségben.
62 négyzetméteren, vagyis több mint 6 hektáron terül el, vannak részek, amiket még fel sem tártak, de azért egy jó része bejárható. Akit érdekel a régészet és a múlt, annak feltétlenül érdemes ide ellátogatni. A település több mint 3000 éves, és a jelek szerint több mint 1000 éven keresztül folyamatosan lakott volt, így nem csak egy korszakról, hanem egy teljes őskor, ókor, koraközépkor idővonalról tanúskodik. Becslések szerint körülbelül 900 ember élt itt, ami akkoriban nagyon nagy közösségnek számított. Az emlékhely fő különlegessége, hogy nem egy épületből, hanem több különböző rendeltetésű építményből áll. A kőépítmények lakó, áldozati és temetkezési helyek maradványai. Láthatunk itt hatalmas 3-4 méter magas kőoszlopokat, domboldali bástyákat, valamint a domb déli lejtőin kör alaprajzú lakóházakat. A házakban sugárirányban elválasztott szobák voltak, amelyek egy központi udvarban nyíltak. A házak oldalához melléképületek kapcsolódtak, ezeket valószínűleg éléskamrának, raktárnak vagy éppen állatok tartására használták. A melléképületek némelyikénél még mindig megfigyelhetőek az eredeti kőtáblás tetőszerkezetek, amelyeket oszlopok tartanak. Az egyik legérdekesebb része a településnek a rendkívül kifinomult vízgyűjtő rendszere, ahol ciszternákban gyűjtötték össze a dombból lefolyó esővizet. Ha a déli parton jártok a főváros közelében, akkor mindenképp érdemes útba ejteni Binibekavelt, amely egy fehér kis házikóiról ismert halászfalu. Nagyon hasonlít Santorinire, csak sokkal kisebb verzióban. Bár első pillantásra úgy tűnhet, mintha egy több száz éves halászfalu lenne, de a falut valójában egy barcelonai építész tervezte az 1960-as évek környékén, azzal a céllal, hogy művészeket vonzzon ide. Vagyis itt minden ház, boltív, erkély aprólékosan megtervezett, akárcsak az utcák kialakítása. 195 ház van összesen, aminek nagy része egyébként lakott, tehát bár látogatható, de azért tiszteletben kell tartani az itt lakókat. Nincsen konkrét látnivaló, itt maga a falu a látnivaló, a falu sajátos hangulata. Minden utca, minden sarok egy új felfedezés. Érdemes lassan, cél nélkül bolyongani. A falu szűk kanyargós utcácskák, hófehérre meszelt házak, boltíves átjárók és apró terek hálózata. A falu tengerparti oldalán egy kisebb kikötő is található, ahol helyi halászcsónakok ringanak a vizen, ide is érdemes lesétálni. A sziget területén rengeteg barlangrendszer van, legalább 90. Ezek közül a legnagyobb az úgynevezett katedrális barlang. Ha szeretnétek egy rövidebbet túrázni, akkor ezt érdemes lehet felkeresni. A túra kiinduló pontja az Es Migjorn Gran nevű település, azon belül is érdemes ennek a településnek a temetőjénél hagyni az autót. Innen indulva körülbelül egy 20 perces sétaút vezet a barlanghoz. Az út több helyen elágazik, de végig egyértelmű, merre van a jó irány, mert helyenként vannak táblák, amik jelzik az irányt, máshol pedig bele van karcolva egy-egy kőbe, fába, hogy merre kell menni. Tényleg annyira impozáns, amennyire mondják, sőt igazából meg is lepődtünk, hogy mennyire hatalmas. Méreteit illetően 25 méter magas, 15 méter széles és 110 méter hosszú a barlang. Ahogy belépünk, a barlang méreteihez képest egyébként relatív kis nyíláson, tényleg olyan, mintha egy katedrálisnak a belsejébe érkeztünk volna meg, annyira hatalmas a belső tér. A nyíláson elég természetes fény jut be ahhoz, hogy nincs sötét, kivéve a leghátsó részt, de ezt leszámítva könnyedén körbesétálható az egész belső tér. Egyébként a barlang angol neve Gerle barlang volt, mert régebben vadgerlék fészkeltek itt, most már csak egy-két barlang van elvétve. A barlangban nagyon kellemes hűvös van a kinti hőség ellenére is, úgyhogy már csak ezért is megér egy sétát. Menorca egyik legértékesebb természeti kincse a S'Albufera des Grau Nemzeti Park, amely a sziget északkeleti részén található.
A park több mint 5000 hektáron terül el. Ez a terület a szíve annak az UNESCO bioszféra rezervátumnak, amivé az egész szigetet nyilvánították 1993-ban. A világon közel 700 ilyen terület létezik Menorcán kívül. Ez a cím az egyik legfőbb oka annak, hogy Menorca megőrizte rusztikus, természetes báját és érintetlen tájait, ahelyett, hogy egyetlen hatalmas, betonból készült üdülőparadicsommá vált volna. És ez a garancia arra is, hogy teljesen mindegy, hogy ma vagy 10 év múlva látogatsz a szigetre, pontosan ugyanazt az érintetlen, vadregényes arcát fogod látni a szigetnek, amit az UNESCO kutatói láttak 1993-ban. Bár az egész szigetrezervátum, az Albufera des Grau azért kiemelt jelentőségű, mert itt összpontosul a legnagyobb biodiverzitás. A park tulajdonképpen az egész rezervátum szíve. Ha ez a vizes élőhely sérülne, az az egész sziget ökológiai láncolatát megroppantaná. A Nemzeti Park rendkívül változatos élőhelyeket foglal magában, vizes élőhelyeket, dűnéket, tengerparti sziklákat, erdőket és apró szigeteket. A park egy hatalmas, medenceszerű mélyedésben fekszik. Lelke egy édesvízi laguna, mely Menorca legnagyobb édesvízi tava. Közvetlen összeköttetésben áll a tengerrel, érdekessége, hogy a vizének sótartalma az évszakoktól függően változik. A park területén több túraútvonal is végighalad, amelyek különböző arcait mutatják be a tájnak. A vörös útvonal, mely a laguna partján halad végig, a kék útvonal a park belső mezőgazdasági területein és erdőin visz keresztül, de a leglátványosabb talán a zöld, a Limpa útvonal, amely a sziklás tengerpartra és a dünékre koncentrál. Számunkra a hét egyik legklasszabb élménye az volt, hogy béreltünk bicikliket, és megcsináltunk egy körtúrát a sziget déli részén. Maumban, a fővárosban van egy Specialized bringabolt, tőlük béreltünk 2 biciklit. Őket tényleg meleg szívvel ajánlom, nem csak szuper, jól felszerelt bringáik vannak, de útvonalat is szívesen ajánlanak, ha kéritek. Helyiként ismerik a sziget minden szegletét, és pontosan tudják, milyen terepet ajánljanak tapasztalattól függően. Mert hogy a terep meglehetősen változatos, nagyon sok helye sziklás, köves, úgyhogy tényleg nem mindegy, hogy hova mentek biciklizni, és milyen útvonalat választotok. Mi is tekertünk farmok között, lugasok alatt, a part mentén, érintettünk egy világító tornyot, és rengeteg gyönyörű kis öblöt is. Klassz volt így felfedezni a sziget egy részét, egészen más élmény, mint autóval vagy gyalog, nem beszélve arról, hogy így még arra is volt alkalmunk, hogy az egyik kis öbölnél megálljunk egy gyors csobbanásra. Kellemes volt lehűlni a kristálytiszta vízben, mielőtt újra biciklire pattantunk. A biciklizés mellett a másik legnagyobb élmény a kajakozás volt. Ha Menorcán jártok, szerintem ez mindenképpen egy kötelező program, különösen a sziget déli részét ajánlom, ahol rengeteg a barlangrendszer. Érdemes egy vezetett túrára befizetni, mert nem minden barlang látogatható biztonságosan, néhányuk nehezen megközelíthető, míg mások védett természeti területek részei. A szervezett túrákon viszont több barlangba is bemerészkedhettek. Mi a Menorca & kajak cégnél fizettünk be egy The Route of the Caves nevű túrára. A túra Calain Porterből indult, és az útvonal valóban végig tele volt érdekes és változatos geológiai képződményekkel, üregekkel és barlangokkal. A barlangok többsége az esővíz és a tenger hullámainak eróziós hatására jött létre, kimélyítve a mészkősziklákat. Találunk kisebb, rejtett üregeket és nagyobb, impozánsabb, egész barlangrendszereket is. Mindegyikbe egy kicsit más élmény volt beevezni. Volt olyan, ahol a víz játéka és a fény behatolása lenyűgöző látványt és gyönyörű kék színt eredményezett. Volt olyan barlang, ahova egész keskeny, egy kajak szélességű kis járaton át tudtunk csak beevezni, sőt nem is igazán evezni, csupán a kezünkkel toltuk a kajakokat előre. Egy másik barlangban hemzsegtek a meduzák, szóval ott nagyon óvatosan kellett evezni, nehogy belapátoljunk párat a kajakunkba. A túra során kiszálltunk a kajakokból egy ponton, ahol lehetett napozni és snorkelingozni is a kristálytiszta vízben.
A visszafele vezető úton útba ejtettük az őskori Kaleszkovszk öblöt is, mely nem egy mindennapi öböl. Itt az öbölben található ugyanis a Baleár-szigetek legnagyobb őskori sziklabarlang nekropolisza, mely több mint 90 temetkezési barlangból és sziklába vájt sírból áll. Az öblöt a római korban kikötőhelyként használták, és egy római tengerparti település maradványa is megtalálhatók itt. Menorca másik legismertebb barlangja a Kobaden Sauri, mely valójában egy természetes sziklaüreg, amelyet bárként és szórakozó helyként alakítottak ki. Ez volt a mi hetünk Menorcán. Ahogy láthattátok, Menorca nem az a hely, ami azonnal elkápráztat a monumentális látnivalóival, hanem az, ami észrevétlenül lopja be magát a szívedbe. Akkor, amikor a forróságban tekersz a farmokat összekötő lugasokban, amikor a türkiszkék vízben nevezel a sziklák között, vagy amikor egy elhagyatott öbölre bukkansz, ahol megmátozhatsz a kellemesen hűvös vízben. Van ebben a szigetben valami hihetetlenül békés és érintetlen, ahol minden alkalmas a tökéletes lelassulásra. Remélem, sikerült egy kis darabot átadnom nektek ebből a hangulatból. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és tartsatok velem a következő kalandon is. Sziasztok!